Árpi, voltál-e már Bács-Kossuth-Falván? Bács-Kossuth-Falván soha nem jártam, de van egy nagyon kedves barátom, kollégám, Huba, aki ugye Bács-Kossuth-falvai, és mindig regél arról, hogy ugyebár a faluja, ahonnan ő származik, és a hegy, a völgy, és ugyebár a kocsma, ezek ilyen legendáris szinten vannak már. Bács-Kossuth-Falva nekem, én gyerekkoromban csak Moravicának emlegettem, hiszen én bajmoki vagyok, és ugye nem messze vagyunk, 8 kilométerre Bajmoktól. Hát gyerekkoromnak a nagy élményei, hát az első fürdő, amit itt nyitottak meg, egy nagyon szép európai színvonalú fürdő, amit úgy tudom, hogy fel is újítottak. Úgyhogy engedd meg, Árpi, hogy én meghívjalak ide most, és kedves barátaimnak, ismerőseimnek bemutassalak. Nem csak azért, mert kedves ismerőseim és barátaim vannak itt, mint például a polgármester, hanem egy hihetetlenül pulzáló, egy hihetetlenül gazdag kulturális életet élő kis magyar faluról beszélünk. Nagyon sok rendezvénnyel, nagyon sok történéssel, nagyon sok kisvállalkozással, akik gyakorlatilag a gasztronómiában is nagyon élen járnak. Polgármester fog bennünket várni a falu határában, és őt fogjuk ma megkeresni, és ő fogja nekünk megmutatni Bács-Kossuth-Falvát. Nagyon jó, nagyon kíváncsi vagyok. Menjünk akkor. Menjünk. Adjon az Úristen szép jó reggelt! Adjon! Szervusz! Attila, szervusz, de régen láttuk egymást. Üdvözlöm meg Bács-Kossuth-Falván, Csaba. Hát, hadd mutassam be kollégámat, Lobod Árpit. Lobod Árped, örvendek. Sepper Attila, Bács-Kossuth-Falván. Elhoztam megmutatni ide Örvendek. Elhoztam ide Bács-Kossuth-Falvára megmutatni ezt a kis közösséget. Nagyon sok szépet és jót mondtam, hát reméljük, hogy ez majd be is igazolódik a mai nap. Jókat hallottam, tehát korábban is, és az úton is idefelé. Hát nagy érdeklődéssel jöttem, hogy megnézzük, hogy néz ki egy ilyen élő falu, ahol az emberek tesznek a közösségére, ahol egy ilyen nagyon élő szépen közösség köszönjük, van. hogy megtisztelt bennünket, és engedjétek meg, hogy bemutassam falunk egyik vállalkozóját, a Mahácsi József urat, kinek vágok. Tiszteltem! Mahácsi József vagyok. Örvendek, Hentes és Mészáros. Paskó Csaba, örvendek! Hentes Mészáros, Hentes és Mészáros, akkor igen. valami finom dolgokat fogunk ma látni, ugye? Kimondottan azzal foglalkozunk, igyekszünk előállítani, ami a vevőközönségnek tetszik és finom. És akkor én azt hiszem, hogy a mai találkozónkhoz majd innen választunk valami finomságot, és gyerekkoromnak a hihetetlen nagy élménye volt ugye hát az itt megnyílt európai szintű és színvonalú medence, amit úgy tudom, hogy közben becsuktatok, és most nem is olyan régen, 2016 nyarára újra nyitottátok, és hát alig várom már, hogy lássam, hiszen én bajmoki vagyok, és hát ugye említettem már korábban, hogy rengeteget jártunk ide. Hát aztán a diszkó is, és minden ifjúkori szép emlékek kötődnek ehhez a közösséghez, úgyhogy alig várom már, hogy lássam. Menjünk, nézzük szóval meg! Akkor a mai program lesz egy kis gyárlátogatás, egy kis főzés, gondolom, hogy készültél valamivel. Abszolút. Hát, hogyha megtalálom az alapanyagot hozzá a Hentesnél, igen. De én azt hiszem, hogy biztos, hogy itt talán találni fogunk. Talán egy csobbanás is belefér még. Én ezt így tudom ajánlani ebből a Hát akkor gyerünk, kezdjük meg! Az összmunkások létszáma 40-42 között alakul, ennyien volt. És milyen típusú munkaköröket? Mert azért nagyon sok munkafolyamat van, amire Azt ez hivatalosan ugye tudni kell, hogy minden munkára, ha az ember megtalálja megfelelő munkást, olyan emberek vannak alkalmazva, akik szakképzettek, és azon kívül mondjuk rá úgy az egész munkafolyamatot ismerni. milyen termékeket állít elő, mik azok az a paletta, amit kínál? Hát én azt hiszem, hogy így felsorolni nehéz volna, mert nagyon sok. Az, ami kereslet van, vagy az még a régi időkben is már, amit még én tanultam, azokat is
megpróbáljuk nem csak azokat, amit a gyárban, visszahozzuk a régi ízeket, és kimondottan törekedni arra, amit hát úgy mondjam, hogy a magyar lakott vidékeken az emberek szeretnek vagy elfogadnak. Tehát ez a lényeg a fennmaradásunknak, különben kérdéses volt. Mi az, ami kifejezetten a Bács-Kossuth-falvajakra jellemző? Mi az, amit ön készít, ami kifejezetten ide jellemző? Hát mondok egy olyan terméket, például azt mondjuk, hogy rizses hurka, amit nem is ismernek máshol nagyon, egy-két magyar lakta vidéken. Mi azt rendszeresen nagy mennyiségre termeljük, és az fogy, vagy hasonló dolgokat, ilyen sült szalonnák, amik szintén. Hogy néz ez ki itt, hogyha itt megnézzük, mi is történik? Hogy megy ez a folyamat? Jó, hát gyakorlatilag úgy kezdődik a folyamat, hogy a hűtőből előkerülnek azok a hús kategóriák, amiből összeállnak a termékek. Van egy kútermesterünk, ugye, aki a kimért árut a kúteron összeállítsa, aprítás, fűszerezés. Rakovszky Ferencnek hívják a kúteros mesterünket, hát ő is mondjuk, hogy szakembernek számít nagyon régóta, tehát nagyon régóta van a szakmában, itt a cégben pedig az első naptól kezdve, tehát a kúter után, a kúterból, amikor kijön. Ez a nagy keverőgép, keverő-aprító. Azt még azért hozzáteszem, megjegyzem, hogy itt nem ipari termelés megy, hanem iparos termelés. Tehát az ipari termelés, még az iparos termelés, azt szét kell választani. Tehát itt nem nagyipari gyártás, hanem mondjuk úgy, hogy iparos gyártás, az lényegében más. Itt házias ízek vannak, nagyon kevés adalékanyaggal dolgozunk, ami tényleg csak elengedhetetlen, és megtartottuk a termékeknek azt a jellegét, meg ízét, ami szinte visszamenőleg 20 éve nem változott nálunk legalábbis. ...2014 májusában telepítettük a szőlőt, még akkor is, hogyha valaki megkérdőjelezné, hogy miért ilyen nagyok a tőkék, hát azért ilyen nagyok, mert a Bács-Kossuth-falvi föld ilyen erős, úgyhogy ezt nem tudtuk igazából visszafogni. Első évben nem, de a második évben már található, vagyis létrehoztunk egy kis pár bort, így mondom, készítettünk pár bort. Azt gondolom, hogy ez teljes mértékben házi készítésű, és teljes mértékben olyan, amit talán az asztalra lehet rakni, ezek még kereskedelmi forgalomban természetesen nem. Hányféle szőlő található itt? Én látom, hogy elég nagy parcellán vannak a szőlősorok, igen. És látom, hogy itt fehérlik egy kicsit a bor is, meg vörösödik is. Hát gondolom, hogy itt már háromféle bor biztos, hogy asztalon van. Hát pontosabban 4 fajta szőlőnk van. Rajnai Rieslingünk van, Sauvignon Blancunk van, Kék Frankosunk van és Cabernet Sauvignonunk van, és ebből tudtunk 3 bort előállítani. Van egy tiszta Rajnai Rieslingünk, van egy küvénk, vagy egy házasításunk, úgymond Rajnai Riesling és Sauvignon Blanc, és van pedig még egy házasításunk, ami a Kék Frankosnak és a Cabernet Sauvignonnak köszönhető. Azt is el kell mondanom, hogy első évben ez nem tudatos, hanem ahogy érett a szőlő, ahogy tudtuk szüretelni, úgy tudtuk elkészíteni a bort. A sajt az is Bács-Kossuth-falvi termék? Természetesen a sajt, ez kecskesajtról van szó, az is Bács-Kossuth-falvi termék, az is itt készül a faluba. Én azt gondolom, hogy ez ahhoz tartozik, amiről már a polgármesterrel több ízben beszéltünk, hogy valahol szeretnénk Bács-Kossuth-falvát egy olyan irányba elmozdítani, ahol a turisztika, a látványosságokat meg tudjuk mutatni, és úgymond vendégeket tudunk fogadni. És azt gondolom, hogy ez a kecskesajt is hozzátartozik a falusi jelleghez. Felhívom a figyelmeteket, szóval ilyen tálalás egy 5 csillagos hotelban sincs. Tehát ezt azért hadd mondjam el, és ezt mint szakács és gasztronómiával foglalkozó ember szemegygyönyörködtető és csodálatos. Köszönjük ezt a csodálatos túrát és ezt a kalandot itt a borok társaságában.
Mielőtt szerintem még itt rátérnénk az ételre, én itt megismerkedtem a medencénél egy fiatalemberrel, Fábrik Attilával, aki vár bennünket pálinkával. Igen, látom, hogy a medük már elő vannak készítve. Milyen pálinkákat állítasz elő? Te egy helyi termelő vagy, ugye, ha jól tudom. Igen, egy helyi termelő vagyok, Bácsosútfalvi lakos. Legtöbbet Vilmos körtét termelünk, abból főzzük a pálinkát, de ez mellett szoktunk főzni mindig ilyen különlegességből, mint például a sütőtök, ami látható is. Hát mondjuk igen, életemben nem ittam sütőtök pálinkát. Ez Bácskosútfalván bizonyám egy elterjedt, és úgy tudom, hogy itt polgármester úr, születi napokkor, vagy januárban, vagy mikor van nálatok a nagy pálinka verseny? Hát el kell mondani, hogy statútumbeli kötelezettségünk 2 ünnepet rendezni, az egyik az a május utolsó hétvégéjén mindig esedékes falunap, amely az idejében már nagyon jól sikerült, viszont nagy erőkkel készülünk a szüreti napra, ami viszont a szeptember első hétvégén. De viszont a Riesling Szőlészek és Gyümölcsöstek Egyesületével megállapítva azt a tényt, hogy januárban a termelő ráér, ebből kifolyólag olyan, hogy a január folyamán, január végén immár úgy hiszem, hogy a 3. kisüsti versenyt fogjuk megszervezni. Kisüsti verseny. Így igaz, ahol az első 2015-ös évben 126 minta érkezett, viszont a következő évben, az idejében, 16-ban már 236 mintával tudtunk büszkélkedni. Hihetetlen, 236 Gondolom, Attila, te ezen részt vettél? Persze, én voltam az egyik főszervező, igen, és az véget is csináltuk ezt az egészet, hogy tudják meg az emberek, hogy itt Bácskosútfalván, Moravicán milyen finom és milyen jó pálinkák vannak. Ezekről most csak beszélünk, vagy kóstoljuk is őket? Kóstolunk is. Akkor te neked van egy pálinka főzdéd, ugye? Vagy kifőzdéd, ahol te a saját pálinkáidat is, de ugyanakkor, hogyha valaki megkér téged, és otthon lecefrézi a gyümölcsöt, akkor te ezt elkészíted. Hát igen, így általában barátoknak szoktunk, igen. Mennyi pálinkát sütsz ki, ha jól tudom, úgy mondjuk, hogy sütsz ki évente? Én azt hiszem, műfelénk úgy mondják, hogy Főzni? Főzzük a pálinkát, nálunk ezt úgy mondják. Hát mennyit pontosan? Több száz liter. Több száz liter igen, évente. de hát azt így nagy a család, nagy a barátság, úgyhogy ez minden is. Fő munkaidőben csinálod, vagy ez pedig Munkaidő után, ez egy hobbi. És az a lényeg az egészből, hogy saját gyümölcsöket, amiket én termelek, a saját földjeimen, azokból főzzük a pálinkát. Attila, még mielőtt megkóstolnám, azért megkérdezném, hogy a pálinkát hűtve, nagyon hűtve, közepesen hűtve, vagy szobahőmérsékleten kell fogyasztani? A pálinkát szobahőmérsékleten a 20-22 fokon akkor adja ki legkellemesebb az ízeket, az illatokat, akkor jönnek ki belőle. Hát én megkóstolom. Ugye, tehát nem jó, hogyha napon áll. Úgy tudom, hogy ezt te valahol egy kicsit azért a szobahőmérsékletre lehűtötted. Igen. Ez nem túl hideg, abból is látszik, hogy nem izzad, tehát nem jó, hogyha a pálinka nagyon le van hűtve, én is így tudom. Igen. Tehát azért ne legyen 34 fokos a pálinka, tehát 20-21-2 fok. Kóstoljuk meg. Hát akkor úgy köszöntenék, hogy a bor tisztán, a pálinkát piszkosul szeretem. Egy hamis bifteket fogunk ma felhasználni. A hamis biftek az a marha combjában található izomköteg, amely rostjaiban sokkal erősebb, mint az igazi biftek, gyönyörűen szeletelhető, kloffolható. Egy jó éles kés kell hozzá, én most elhoztam a séfkésemet, remélem elég éles. Finom, vékony szeleteket vágunk belőle, amit később majd kikloffolunk. Mustárral, sóval, borssal ízesítünk, és sárgarépát, valamint most ebben az esetben én kecske sajtot fogok felszeletelni, és a kecske sajtot fogom beletölteni. Következik a hús töltése. A hús töltését sok mindennel meg lehet oldani. Vékony szeletekre vágott sonkával, én mindenféleképp sárgarépát szoktam beletenni, ezúttal pedig kecskesajt kerül bele.
kenyereket felkockázzuk, és egy nagyon pici kis tejjel meglocsoljuk, hogy a száraz kenyerünk felvegye, hiszen majd be fogjuk gyúrni ezt a tejjel átítatott kenyérkockákat, majd tojással és minden más fűszerrel, sóval, borssal és egy kis dinszelt hagymával fogjuk ízesíteni.